sincs! Ott van el szemete! Fogom, mit fogsz te jönni? Nem értem, szívhattatok ide. Nekem nem hagyjam az meg. Hol van? Van fél órát, hogy elégkedés. Na, takarodj! Na, szóval. Mehetünk. Egy kőpapírolló? Igen. Kőpapírolló. Akkor van. Fájt még köcsög. Igen. Rohadjál meg, meg. Na, szóval mikor kapom meg a rétem? Hát, majd kb. Úgy egy év múlva. Baszakodsz velem? Igen. Baszakodsz velem? Igen. Baszakodsz velem? Mit tudod kérdezem? Baszakodsz velem? Igen. Nem. Jó. Jó. Na, megmutatnak csőbe. Hát még nem, majd holnap fogom. Mindegy, azt vagy. Én már rég megtudtam volna. Hát, akkor elég buzi vagy. Én még a buzi. A buzi az fogadjúzós. Akkor buzi a filmbe. Elnézést, posta! Ez is megjött. Már megint. Köszönöm. Viszontlátás. Takarodjon kifele. Mit ír a posta? Ezt írom. Hát... Jönni fog mindjárt, Zoli. Tessék! Szevasztok! Megjött a vajzmester. Újjú. Ja, kihagytam a fegyomat, mindjárt elveszem. Mindjárt jön a bőrnök. Már csak a bajnak 2 perce van. Hát... Megjöttem! Már csak 1 perc. Már csak. Nem 15, 10 másodperc. 10, 9. Na, 1 perc kérhetem. 6, 5, 4, 3, 2, Na, hol van, amit figyeltem? itt van. Ez melyik kukából tettem? Kőborézet kértek, hoztam a legfőbb átlátét. Ez? Igen, Ez Borika, vagy virágot csicsak fel, ez nem a Star Wars, ez a való virág, dobd meg. És Hozzá más! igen, és vagy előle. Egy óra múlva. Melyiket hoztad? De arra pont jó lesz, mert én is megfelel. Jó lesz rá? Készülök. Hát világít. Szórakozol vele? Nem. Te most szórakozol vele? Milyen? Nézzük, beadhatod a bőrködébe. Ott csinálsz. Szép a megtiszteltetés. Na, menjünk innen. Csak önök. Te vagy meg. Megadtad. Na, menjünk. Várjál. Fájhatott. Hát, jó, hogy megdözzöl. Sajnálom. Még itt a lézer se kezdésbe. Jó, hogy volt. Megállított? Na már, magától legyen.